Aztán málna, megint babapiskóta, aztán borson és hagymán sült bélszín, és még egy kis sodó. Ennek lábíze van. Nekem ízlik. Mi van? Mi nem jó ebben? A sodó jó. A lekvár jó. A hús jó. Hát ez nem festesz túl jól. Elromlott a hűtő, és mindent megettem. Felvágottad, fagyit, citromot. Te, mi volt abban a barna bödönben? Még benne van? Már nincs. Hé, van ott még egy darab, ami nincs a helyén. Jó, de vidd a te oldaladra, jó? Na, most gyere. Na jó, mit teszünk? Joey, bocsánat. Hagyd már, nem érdekes. Ó, nem, de nézd, látod, még foltot is hagyott. Rachel, hé, nyugi, Joey-nál vagy. Ha? Tényleg? Persze, nézd. Ugye? Én még sosem csináltam ilyet. Tudom. Na elég, ne pazarolj tovább, azért ez kaja.